Sziasztok! Lássuk már, a milyen tanács, milyen üzenet érkezik. Már megkevertem a lapokat, és húzunk. Az első a végítélet, a második a kelyhek 8-as, és a harmadik a kardok 6-os. A 3 lap alapján az jön nekem most, hogy van olyan érzés, olyan kapcsolat, olyan munka az életünkbe, aminek sorszerűen kellett oda kerülni, amikor beérkezett az életünkben, és most sorszerűen el is kell hagynunk. Változtatnunk kell rajta, vagy legalábbis pont úgy, ahogy eddig volt, úgy nem maradhat. Jó, lássuk akkor, hogy milyen kiegészítő információ érkezik ehhez, hogy aztán tovább is tudjuk, hogy esetleg mi ez konkrétan, vagy kinek mi lehet ez az életében. Először is nézzük a végítéletre, milyen konkrét vagy újabb információ érkezik. A kulcs és a róka, és a kelyhek 8-asra, a kasza, és a felhő, és a kardok 6-osra pedig a női főszemély, és az egerek. Ezek a lapok alapján elsőre ugye a kulcs és a rókánál nekem az jön, hogy ez olyan, mint hogyha kaptunk volna egy lehetőséget. Volt egy, mondtam, hogy munka, vagy kapcsolat, vagy bármilyen dolog az életünkben, és megkaptuk hozzá a megoldó kulcsot is, és az volt a feladat, hogy fel kellett ismerni, hogy mi a hamis belőle, és mi az igaz. És most a mai tanács azt mondja, hogy ha felismertük, hogy mi a hamis, és mi az igaz ebből a feladatból, akkor ami bennünk fájdalmat okozott, azt tegyük le. Tegnap ugye az volt a feladat, hogy ismerjük fel, hogy ki az, vagy mi az, ami másnak a terhét cipeljük, és most nekem nagyon jön ennek, mint folytatásként, hogy ugyanez a megoldó kulcs is, hogy fel kell ismernünk az, hogy mi volt az az esemény, ami lehet jó és rossz, volt benne jó és rossz. Mi az, ami még mindig rejtve van, hiszen itt van a felhő. Mi az, amit el kellene vágnunk a kaszával, mi az, amin túl kellene lendülnünk végre, mert már nagyon régóta toporgunk rajta, és valójában nem is igaz. Már úgy értem, hogy nem igaz, hogy persze, hogy igaz, mert megtörténik, meg ott van, csak nem támogatja az életünket, hanem éppen, hogy ellenkezőleg, hogy visszafogja, és nincsen ránk jó hatással. És a mai tanács az, hogyha ezt felismerjük, akkor hagyjuk magunk mögött. Érzésileg is, fizikailag is. Nem baj, hogy nem tudjuk, mi következik. Nem baj, hogy ezzel olyan szálakat kell elrágnunk, mint az egér, amit úgy gondoljuk, hogy nekünk szükségünk van rá. A tanács szerint mindenképpen az a jó, hogyha fogjuk magunkat, és ezeket az érzéseket, ezeket a rész eseményeket, vagy teljes eseményeket, mert egyeseknél az lehet, hogy
hogy egész élethelyzetet kell végre lezárni, és más útra indulni. Másoknál viszont elég csak felismerni azt, hogy ő vele hogy bántak, és hogy azt így megelégelve azt mondani, hogy jó, kösz, eddig ez volt, és innentől kezdve más lesz, mert én úgy döntöttem. És itt van a lényege mindig, mindennek, hogy te hogy döntesz. Te dönthetsz úgy, hogy éveken, évtizedeken keresztül hagyod magad kihasználni, hagyod magad cselédnek lenni, hagyod magadon uralkodni, a családodat, a párodat, a gyerekedet, bárkit, a főnöködet, tehát, hogy hagyod magad, és itt ezen nem van a lényeg, de ez a te döntésed. És sokan azt gondolhatják most, hogy ez könnyű mondani, könnyű megcsinálni. Csak egy lépés. És aztán, ha elindul a lábad, akkor már nem áll meg, ahogy Zsákos Frodo is mondta, amikor elindult. Ő is ezt mondta, hogy ha egyszer elindultál otthonról, akkor aztán már mennek a dolgok maguktól, és én is így tapasztaltam, hogy ez így működik. Szóval a mai napra ez a tanács jön, hogy ha jó, ha rossz az, amire rájössz, nem baj, mindegyik a maga helyén van, mindegyik éppen odavaló, ahol van, de te dönthetsz úgy, hogy a rosszakat, ami számodra kedvezőtlen, inkább így fejezem ki, azt magad mögött hagyod. Mert hogy itt van a felhő, és azt mutatja, hogy eddig volt a felhőség, és ott lehetőséged van a kaszával elvágni, és innentől kezdve akkor már kitisztul az idő, és egy tisztább élethelyzet jöhet számodra. Ha nő vagy, akkor a te számodra, ha férfi vagy, akkor azzal a nővel kapcsolatosan, akire te gondolsz, vagy akivel kapcsolatban ezek a dolgok benned felmerülnek, de többször is itt van annak a megerősítése, hogy valamilyen változásra lehetőséged van, de te döntesz. Te döntesz, hogy belevágsz a változásba, és te döntesz abban is, hogy kifogásokat keresve nem vagy hajlandó tovább lépni. És a mai napnak a legnagyobb tanácsa ez, hogy te döntesz minden szempontból, és ne a felszínt lásd, és nem másoknak a kedvére akar tenni, hanem te belül mit érzel. Ne hagyd, hogy a kollégád, a szomszédod, a rokonod, a testvéred, a gyereked, a szülőd megmondja, hogy mi a helyes, hanem a saját tiszta önvalódat engedd felszínre törni. Köszönöm, ha itt vagy, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod a véleményedet, és csodás napot, minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!